Akkor fog elindulni, hogyha ugye Muszáj, és most úgy néz ki, ez a helyzet van. Keresi egy szép pontot. Ez a harmadik kísérlet, aminek mennek, és még említem, a negyediknek is neki kell menni, és most megfogják erős Márkot egy pillanatra, de kizabadul belőle, és a fejlőha. Erős egy ez a negyedik kísérlet, tehát megtaláltak őket már biztos, hogy nagyon helyesen a defense-ból. És aztán a Szenzor. Újra hetessel, tehát újra kezdő irányítójával a Szombathely. Tűneszki nem volt egy nagyon választás. Viszont ritkán még mérkőzések most már elég sokan tehát ma nagyon nem. Igen, fegyelmezetlenség igazából ez a dolog. Erős, irányító, erős. Szinte tényleg jó mérkőzés, mindkét csapat mindent megtesz a győzelemért, nagyon színvonalas, erős meccs. Erős, ez az a játék.